kezdettel az eredmény táncról nevével verseny táncsal foglalkozunk, majd igazából latin táncra kapottunk, az előző páros latin tánc egy szambát táncot, majd a latinoknak is régen volt a táncnak, és ezekből a táncokból szeretnénk egy színdelítőt, pedig egészen kicsit párosan is jöttünk, egy kicsit párosan, és táncolni ezt egy szakasztát. No, menjünk a hátra, menjünk.